Játékos bemelegítéssel indult a Magyar Diáksport Szövetség által létrehozott Do 60 Fesztivál, aminek a célja az, hogy napi szintű mozgásra ösztönözze a gyerekeket. A Szekszárdi Sportközpontban megrendezett esemény a torna tematikája köré épült. A kisiskolásokat célozták meg ezzel a rendezvénnyel. Nagyon örülünk, hogy egy ilyen rendezvénynek lehetünk a házigazdái, ez a Do 60 Diáksport Fesztivál. Ugye ennek voltak már korábban előzményei, a Sport legyen a tied, amit szintén a Magyar Diáksport szervezett, és hát a regionális igazgatóság keres meg minket, hogy ilyen rendezvényt szeretne rendezni, és mi örömmel vagyunk a házigazdái ezeknek a rendezvényeknek, ahol a gyerekek új sportágakat vagy érdekes feladatokat próbálhatnak ki. Scherrer Tamás elmondta, hogy fontosnak tartja, hogy a torna alapjaival megismerkedjenek a gyerekek, hiszen ezzel tudják fejleszteni az ügyességüket, a hajlékonyságukat, az egyensúlyérzéküket. A sportközpontban felállított állomások ezt a célt szolgálják, hiszen a gyerekek kipróbálhatják a torna különböző jellegű és különböző szereken végzett gyakorlatait. Ennek a fesztiválnak az a célja, hogy a Magyar Diáksport Szövetség a Do 60 fesztiválok szervezésén belül szeretné lepájlotolni azt, hogy iskolai környezetben élménypedagógiai módszerekkel hogy lehet a sportágakat megtanulni a gyerekeknek, illetve 340 iskolát és 700 tanulót értünk el ezzel a programmal, tehát azt gondolom, hogy igen reprezentatív mintavétellel tudtuk azt megnézni, hogy iskolai környezetben, különböző helyszíneken hogy lehet ezt megvalósítani. Scherrer Tamás azt is elmondta, hogy örömére szolgál, hogy ilyen sok gyerek vett részt ezen az eseményen, és töltötte el a délelőtöt sporttal és mozgással. A megye számos településéről közel 200 diák vett részt a sportnapon. Érkeztek Fadról, Alsónánáról és Várdombról is diákok. A Bonyhádi Széchenyi Általános Iskola 20 tanulóval érkezett. Kidolgozott tematikai egységre épül ugye az egész rendezvény, 10 állomásból áll, a tornára épül, a torna mozgásanyagára épül. Igyekeznek szerintem a torna minden egyes ágának a játékait belecsempészni ebbe a sportfesztiválba. Ezeknek a kezdeményezéseknek a célja az, hogy már kisiskoláskorban játékos formában megszerettessék a mozgást és belecsempészék a sportot a kicsik mindennapi életébe. Nem utolsó sorban a szülőknek, illetve a pedagógusoknak is segítséget nyújtanak, hogy a gyerekek igényeinek, testi-lelki adottságainak megfelelően válasszák ki azt a sportágat, amiben sikeresek lehetnek.